Suárez. Messi fordul le az emberéről viszonylag könnyen. Suárez, jó a passz, Neymar, ezt már nem lehetett kihagyni. Lest reklamálnak ugyan a védők, de azt hiszem feleslegesen teszik mindezt. 35. percben csak megszerzi a vezetést a Barcelona. Nem állíthatnánk, hogy olyan nagyon sok komoly gólhelyzete lett volna a katalán csapatnak, viszont egyértelműen ők irányították eddig is a mérkőzést. Rengeteget volt náluk a labda. Vagy inkább fogalmazhatunk úgy, hogy a vendégeknél alig. Hát ennek azért idővel meg kellett, hogy jöjjön az eredménye. Neymar köszöni meg a labdát, amit kapott. Már alapvetően inkább Suárezt kellene ölelgetni ezzel kapcsolatban. Hiszen az uruguayi osztotta ki a gólpasszt. Közben újra ott a labda a 16-oson belül, és már a hálóban is, 2-0. Luis Suárez mond köszönetet mindenkinek. Enrique megint ülhet le a kispadra. Néhány perccel azután, hogy megszerzi a vezetést a Barcelona, megduplázza az előnyt. Messi is jön gratulálni az uruguayinak. 5 perccel az első félidő vége előtt már 2 a különbség, és akkor most meg is nézhetjük, hogy alakult ki ez a gól. Egy remek megoldás Suáreztől. Gyakorlatilag úgy vette át a labdát, hogy nem vette át, és ez lett a legjobb megoldás. Lefordul a védőjéről. Jön a csel befelé, és hiába jön ott két védő is. Könnyen rúgja el mellettük, közöttük, no meg a kapus mellett a labdát. Kettően esett el, hogy eltűnt előle a labda. Még tett egy furcsa mozdulatot Rocco. Érdemes lenne azért még megnézni a lassításon, de nézzük először magát az élőképet. Meg azt, hogy mit kezd Messi a büntetővel. Már a hosszabbítás pillanataiban vagyunk. Bitony koncentrál nagyon. De nem tudja fogni Messi büntetőjét. Megvan a harmadik találat. És a Messi, Suárez, Neymar trió mindhárom tagja betalál. Már az első félidőben Luis Enriquék már indulnak is befelé az öltözőbe. Amíg a játékosok kiünneplik magukat a pályán, mert hogy közben, ha jól hallottam, le is fújta az első félidő David Fernández Borbalán. Messit joggal ünnepli most mindenképpen a stadionban.